Szervusztok, itt a Szalmapaplan Infót látjátok, halljátok. Elhoztuk nektek ma bemutatni elsősorban azoknak, akik a kivitelezésre adják a fejüket, a szalmapaplant, és fel is fogjuk rakni majd ide a hátam mögé a falra, hogy láthassátok, hogy ez egy milyen egyszerű és nagyszerű dolog. Cérnával varjuk össze, ahogy látjátok, ez nem ragasztva van, hanem csak préselve és varva. Ezáltal viszont megőrzi a szalmának az összes jó tulajdonságát. Nézzük, milyenek a fizikai paraméterei a szalmapaplannak. 1 méteres széles táblában gyártjuk őket, és vannak standard táblaméreteink, ez 50 cm hosszú, 100 cm hosszú. Itt, amit mellettem láttok, ezt a stóc, ez is például 100 cm-es paplan, aztán 2 méteres paplanban, de gyártunk nektek rendelésre, vagy az igényeiteknek egyedi hosszméretben is szalmapaplanokat. A tűrése a szalmapaplan méretének az a következő. Szélességében és hosszasságában fél centiméteren belül vannak a gyártási pontosságok, a vastagsága pedig 10 cm, de amint láthatjátok, a felszíne hullámos, ebből adódóan mi azt szoktuk mondani, hogy fél centiméter mélyen van. De mivel ugye természetes anyagról van szó, és ért 1-3 cm-ben kell majd vakoljátok, úgyhogy ez a fél centiméter, ez nem fog nektek semmi gondot okozni. A www.szalmapaplan.hu weboldalon találtok egy dokumentumot, ami majd nagyban segíti a munkátokat a kivitelezés folyamán, és ott láthatjátok a szalmapaplannak a fizikai paramétereit. Én, amit most csak kiemelnék nektek, az a lambdája, a hővezető tényezője, ami 0,04, azaz varrott termék. Ebből adódóan kifeslik, mint a ruha, amikor elvágjuk a cérnát a szalmapaplanban. Ezért a vágást úgy időzítsétek, hogy mindig akkor vágjátok, amikor közvetlen felhelyezitek majd a paplant a helyére, hogy utána a dűbelekkel, és majd később megmutatom, hogy milyen trükkökkel meg tudjátok akadályozni ezt a szétnyílást. Most nézzük azokat az eszközöket, amikre alapvetően azért szükségetek lesz. Megint a varráshoz nyúlok vissza, ugye cérna van benne a paplanban. Ha a fúrószállal fúrás közben át akarjátok szúrni a paplant, akkor feltekerheti a cérnát a fúrószár, és nagyon kellemetlen helyzetben lesztek. Ezért van egy ilyen kis okos eszközünk, egy tüske, amit átszúrtok majd a szalmapaplanon, ráhúzzátok ezt a kis csövecskét, betoljátok, kihúzzátok a tüskét, és ezen keresztül tudtok majd fúrni, de ezt később meg fogjuk nektek mutatni élőben is. Ha felszerelésről van szó, akkor majd fontos, hogy milyen dűbellel teszitek föl, ezt egy külön fejezetben fogunk róla beszélni. Mi egyébként a csavaros dűbeleket javasoljuk nektek, sokkal kevésbé fogtok azzal szembe találkozni, hogy behúzódik a dűbel a paplanba, hogy beveritek. De ha mégis ilyen dűbelt használtok majd, akkor ehhez is van egy ilyen kis okos eszközünk, ezt is meg fogjuk mutatni, hogy egy aláhelyezéssel ugye fog tudni a paplan húzódni azon a ponton, ahol a dűbel felfekszik. A vágáshoz pedig tudtok tőlünk bérelni egy ilyen eszközt, ez egy szigetelésvágó aligátorfűrész, melyben egy szigetelésvágó pengét helyezünk be, amellyel gyönyörűen lehet vágni, de meg fogjuk mutatni nektek, hogy ez hogyan működik. Csavaros dűbelt használtok, akkor vannak hozzá ilyen adapterek is, amelyek segítenek ahhoz, hogy pontosan a felszínig húzzátok be a dűbeleket. Itt még egy érdekes eszköz, ez cérna, és pedig egy tű, amit ugyanúgy tőlünk tudtok kapni, amellyel át tudjátok varni a szalmapaplant speciális íves, ferdevágások esetén, utána tudjátok megvágni a paplant, és így a felfestést el tudjátok kerülni. A szalmapaplanokhoz mi csavaros dűbeleket javaslunk, ebből most mutatok nektek 3 félét is. Ez az EOT-nak a dűbele, ez az Amex dűbele, ez egy lengyel dűbel, ez pedig a Fischernek a dűbele. Az EOT dűbelről azt kell tudjátok, itt meg is mutatom nektek, ahogy szétnyílik, hogy ebben egy műanyag tüske van, egy csavaros műanyag tüske, amit behajtotok egy szerszámmal. Az EOT dűbelhez lehet vásárolni kiegészítő tárcsát, ez egy 90 mm átmérőjű tárcsa. Ez tud segíteni a szalmapaplanok illesztésénél a rögzítésben, de majd később ezt is megmutatjuk nektek. A Fischernek a csavaros dűbele az már fémbetétes, aki ebben jobban bízik. Itt láthatod, hogy hogyan fog szétnyílni a falban a fémdűbel becsavarás után, és ezt egy normál torxos behajtóval tudjátok behajtani. Ami érdekes,
hogy ehhez is működik az EJ tárcsája, az Amex dűbel pedig így nyílik szét a falban. Ez érdekes lehet lukacsos falszerkezeteknél, meg vegyes falazatoknál. Látjátok, hogy maga a csavar az ilyen mélyen bent van a dűbelben, tehát nem lesz probléma a hőhídassággal. Mégis beütő dűbelt használtok. Ahogy említettem, egy segédeszközt tudtok tőlünk vásárolni, vagy aki szalmapaplat rendelt, kap is tőlünk ilyet, és ezen keresztül tudjátok bekalapácsolni a tüskét majd a dűbelbe. Ugye ő is látható, hogy hogyan nyílik szét a falban, és hogyan kapaszkodik meg a szerkezetben. A szalmapaplan egyik nagy előnye, hogy egyedi méretben tudtok rendelni. Hogy mit is tudtok ezzel spórolni? Hát időt és energiát. Nem mindegy, hogy az a szigetelés például a lábazattól a deszkázatig egy méretben van legyártva, és csak úgy kell föltegyétek az egészet. Mindegy, hogy ha rendelkeztek feles méretekkel például, ugye, hogy hogyan tudjátok forgatni a paplant. Tőlünk tudtok segítséget kérni egyébként a www.szalmapaplan.hu weboldalon keresztül, ahol mi megtervezzük nektek egy adott homlokzatra, hogy lesz a legjobb a kiosztás, és milyen panelokat, illetve milyen egyedi méretű panelt rendeljetek. Használjátok, ezzel időt és pénzt tudtok magatoknak spórolni. A lábazati indítósinekről, és egyáltalán, hogy hogyan indítsátok el a szalmapaplant, erről fogok most pár szót mondani. Minimum 30 centire azért tegyétek a szalmapaplant, az indítósin, és nagyon fontos, hogy olyan kialakítást hoztok létre, ahol a rágcsálók és a rovarvédelemre nagyon odafigyeltek, azaz jól a víztől és a fizikai behatolástól el van választva a szalmapaplan. Ha indítósint használtok, akkor mindenféleképpen szélesebb indítósint használtok, legalább 120 mm-eset, egy 10 cm-es szalmapaplanhoz, hogy majd ugye a vakolás legyen mihez hozzá vakolni. És nagyon fontos, hogy ahogy fölrögzítettétek a falra az indítósint, ott majd a hézagokat kitöltsétek abarccsal vagy sárral, hogy a rágcsálók és a rovarok onnan se tudjanak fölkúszni. Most helyezzünk föl néhány szalmapaplant, hogy és lássátok, hogy milyen könnyen és egyszerűen lehet ezt a munkát elvégezni. Szükségünk lesz, ugye, az a dűbelek, a fúró, ez a kis segédeszközünk, ugye, a csövecskével és a tüskével, és magára a szalmapaplanra mi már felhelyezzük az indítósint, úgyhogy álljunk is neki. Tehát először beszúrom a tüskét, behúzódott szépen a dűbe, jöhet a túloldalon. Figyelek arra, ugye, hogy egy négyzetméter szalmapaplanhoz 8 dűbelt javaslunk. Szuper! Már fönn is van a paplanon. Nézzétek meg, hogy milyen stabil már ettől a két dűbeltől. Próbálom egész testtel elmozdítani, de nem tudom. Ami most fontos, hogy hogyan kell két paplant egymáshoz illeszteni, ezt fogom nektek megmutatni. A szalmapaplanok egyik jó tulajdonsága, amikor egymás mellé tesszük a két szalmapaplant, és így megpaskoljuk a táblákat, akkor a szalmaszálak elkezdenek egymáshoz összekapaszkodni. Ezt meg is mutatom nektek. Csak így ide teszem, és összenyomom őket, akkor már nagyon nehéz őket elválasztani egymástól, mert itt összefeküdtek a szalmaszálak. Illesztem egymáshoz a két paplan, hogy egy széles fával, kartesnivel összedöngölöm a két szalma panelt egymáshoz.
arra, ugye, hogy ne húzzam be a dübelt mélyen. És itt már is látható, hogyha ezt a mozdulatot itt végigcsinálom, akkor hőhídmentesen teljesen összefeküdt a két szalmapaplan egymáshoz. Ezek után ugye majd szükség lesz a további dübelezésre. Mindenféleképpen használjátok ezt a tüskét és a csövet, hogy a cérnát nehogy föltekerje a fúrószál. Ilyen esetben javasolt például a tárcsák használata, korábban említettem, a szalmapaplan fizikai tulajdonságainak bemutatásakor a termék sajátosságaiból eredendő egyenletlenségek kiküszöbölésére, hogy milyen egyszerű megoldás lehet például egy egyszerű kartessivel összepaskoljuk, és már tökéletesen síkban is van a két panel. Ha mégis beütős dübeleket használtok, akkor javasoljuk nektek ezt a kis segédeszközt, és be is mutatom, hogy ez hogyan működik. Apropó, nagyon fontos, hogy beütőszeges dübelből is jó minőségűet vásároljatok. Itt is használjátok majd a kis segédeszközt. Most valahova ide el fogok helyezni egy dübelt. Nem tudjuk elkerülni, hogy egy kivitelezés közben ne kelljen megvágjuk a szalmapaplant. Most megmutatjuk nektek, hogy hogyan célszerű ezt tenni. Mi ezt a panelt most előre bejelöltük, hogy hol fogjuk elvágni. Tegyük egy viszintes asztalra, amin jól alá tudjuk támasztani a szalmapaplant, szorítsuk le, majd vágjuk el. Ezt követően fogjuk tapasztalni, hogy mivel vart termékről van szó, elindul a felfestés, vagy a kinyílása a szalmapaplannak. Tehát mindig vágást követően gyorsan szereljük is föl a szalmapaplant, hogy ez ne következzen be. Néhány trükköt mutatnék még ezzel kapcsolatban. Mivel a szálak itt is, erre is igaz lesz az, hogy össze fognak egymással feküdni és kapaszkodni, egymáshoz illesztem szorosan a szalmapaplant, megnyomogatni és összefektetni a szalmaszálakat egymáshoz, és akkor a levart végű szalmapaplan és a kinyílástak induló szalmapaplan, láthatjátok, összefekszik, és síkban maradnak egymáshoz képest. Tehát még egyszer megdöngölöm, és ezek után az ismert módon már segédeszköz használatával elkészítem a furatot. Szuper, majd ezt követően azért egymáshoz fogom rögzíteni a két panelt is. Itt is használom a csövet, hogy a szélén se kapjam ki a cérnát a paplanból. Figyelek a beszívódásra, hogy ne történjen meg. Érdemes még frissen lekenni egy kis habarccsal ezt az illesztési részt végig, és egy ilyen egyszerű trükkel, hogy egy tetőléccel a dübelekhez hozzá csavarozva
Míg megszárad a habarcs, addig lepréselve rögzítve marad a paplan, és utána leveszitek a tetőlécet, teljesen megakadályoztátok a kifeslést. Szegezzünk néhány fontos dolgot az első lépésekről. A szalmapaplanokat nem szükséges felragasztani. Hogy miért? Azért, mert hőtágulásra a szalmapaplan nem végez egy ilyen homorú és domborító mozdulatot a hő hatására, hisz itt a hőtágulás a szalma szálakon megy végbe, és egymáshoz képest el tudnak mozdulni, és maga az egész panel nem reagál a hőtágulásra együtthatókra, hanem rögtön a dűbelezéssel tudunk kezdeni. Figyeljünk akkor ugye a dűbelezéseknél, hogy minden körülmények között használjuk ezt a szerszámot, segédszerszámot, hogy a szalmapaplanban lévő cérna nehogy feltekeredjen a fúrószárunkra. Figyeljünk arra, csavaros dűbeleket érdemes használni, hogy ne húzzuk túl mélyre a szalmapaplanokba be a dűbeleket. Az illesztésnél, ahol két szalmapaplant illesztünk egymáshoz, oldalról ne felejtsük el jól összezárni a két szalmapaplant, de ne a kezünkkel végezzük, hanem minden esetben egy segédeszközzel. Ne felejtsük a szalmapaplanokat egymáshoz összecsapni, hogy a szalmaszálak összeakaszkodjanak, és egy hőhídmentes illesztés jöjjön létre. Ne felejtsük majd az illesztéseknél, hogy a tányéros dűbelek használata előnyös. Készítettünk egy installációt, amelyen nagyon jól lehet látni, hogy milyen felhasználási területekre alkalmas a szalmapaplan. Egyébként ez az installáció hamarosan egy építőipari bemutatóterembe is kikerül, ezzel is népszerűsítve a szalmapaplannak a útját. A külső szigetelésként, ugye homlokzati szigetelésként már bemutattuk nektek, hogy hogyan kell felszerelni, de be lehet tenni tetőkbe, padlásra, emeleti padozatba, hizatokhoz lehet használni, de használhatjátok belső terek szigetelésére, válaszfalakba is tehetitek. Az installáción egy kicsit bemutatom nektek a vakolattal kapcsolatos néhány információt. Ezen a panelon fölhelyeztünk egy alapvakolatot, fél és 1 centi vastagságban. Itt még alkalmaztunk is egy sarokvédő hálót, vagy sarok kialakítására alkalmas profilt. Ezzel gyönyörű egyenes sarkokat is tudtok kialakítani. Ráadásul, hogyha a sarkokhoz teszitek majd a vágásokat, akkor ezzel a profillal a kifestés és kinyílást is tökéletesen tudjátok szabályozni. Tehát visszatérve a vakolatokra, mészvakolat található, homok, mész és víz, kívülre pedig zsákos anyagot tettünk föl, ez egy készvakolat, ez is kb. 1 cm vastagságban van, tehát ez így körülbelül egy 1,5 cm-es vakolat, ez a minimum, amit javaslunk, hogy a szalmara egy külső homlokzatban feltegyetek. Tehát amikor felületképzést fogtok majd a szalmapaplanon akár belül, akár kívül létrehozni, nagyon fontos, hogy lélegzőpára áteresztő vakolatokat képezzetek a felszínén. Köszönjük szépen a figyelmeteket! A kommentekben mindenféleképpen jelezzetek felénk, tegyetek föl kérdéseket, hogy tudjunk nektek válaszolni rá. Folyamatosan gyűjtjük a kivitelezések folyamán is a tapasztalatokat, és ezeket próbáljuk beépíteni ezekbe a szakmai anyagokba. Szervusztok!